Sziasztok! Én Szénégető Richárd vagyok, és ez pedig most egy kis intro lesz a Hungarika filmhez, amit a Covid-19 miatt nem tudunk úgy felvenni, ahogy szerettük volna, de szerencsére itthon nem kell a maszk, úgyhogy ezt most ünnepélyesen le is veszem, csak szerettem volna, látjátok, hogy milyen jó kis Hungarika maszkok is vannak. Tehát 2006-ban Mentes Norbert és Hoffer Péter a Moby Dick zenekarból kitalálta, hogy szeretne valami olyat csinálni, ami előtte még nem volt, vagy pedig nem úgy volt, mint ahogy ők csinálták. Egy nemzeti metal zenekart. Voltak ugyan próbálkozások ilyenre korábban itthon, meg voltak hasonló zenekarok, amikre ráfoghattuk azt, hogy nemzeti gondolkodásúak és metal zenét is játszanak, de olyan, ami csak és kizárólag erre a mondani valóra koncentrál, és ebben a műfajban alkot, még nem volt. Erre ők 2006-ban megcsinálták ezt a zenekart. Voltak próbálkozások, az első dalt ugye felénekelte Nagy Feró, még Magyar a dal néven, Emlékezz címmel, az 56-os forradalom áldozataira emlékezve, illetve aztán felénekelt egy dalt Téglás Zoli is, aki pedig az Ignite frontembere volt akkoriban, illetve a Zoli Band frontembere is volt már, jelenleg Ocean Hills. Viszont egyértelmű volt, hogy hosszú távon nem biztos, hogy Zoli lehet a megoldás, ezért kellett valaki, aki tartósan is jó lehet, hangilag, fazonilag, és a nemzeti oldalon is elfogadja a közönség. Ekkor jött a romantikus erőszak frontembere, Sziva Balázs, és vele együtt már az lehetett a zenekar, aminek annó a nagy közönség igazán megismerte Hungarika néven. Balázsral készítették el az első lemezt 2007-ben, ez volt a Nem keresek új hazát című lemez, aminek az a különlegessége úgymond, hogy a dalai még érezhetően Moby Dicknek készültek. Zeneileg nagyon tetten érhető a Moby Dickes riffelés, a Moby Dickes hangulat, de azért szövegileg már, hiába Pusztai Zoltán a szövegíró itt is, aki a Moby Dicknél is, valahogy más volt, valahogy koncentráltabban megjelentek benne a nemzeti gondolatok, és szerintem erre rögtön felkapta a fejét a nemzeti oldalon mindenki kivétel nélkül, és azt gondolta, hogy hú, igen, ez egy bitang, nagyon-nagyon jó zenekar lehet. Aztán, amikor a második lemez megjelent, a Demokratúra, itt már mindenki tudta, hogy igen, ez a zenekar az, amire hosszú-hosszú évek óta vártunk, és amit mindenki szeretett volna, aki a metal zenével szimpatizál, illetve magáénak érzi ezt a nemzeti gondolkodásmódot is. A Demokratúra nagy különlegessége egyébként, hogy dual disk formátumban jelent meg, és a DVD oldalán található egy koncertfilm, illetve egyebek is, amit aztán követett a Szabadság betűi című kétszámos kislemez, amin 2 videoklip is található, ezzel vezették fel aztán a harmadik lemezt, ami már tényleg érezhetően teljesen más volt, ez volt a Nincs más föld, nincs más ég. Itt már ugye a koncerteken Major Szabolcs dobolt a Soproni Drawingból, illetve itt már zenekari tag volt Pridl Barnabás a Wall of Sleepből, 2008-ban érkeztek. A Nincs más föld, nincs más ég, ugye ahogy mondani szokták, a harmadik lemez mindig egy picit vízválasztó. Itt erre lemezre hatványozottan igaz ez, itt megjelentek egy kicsit ilyen arénarokosabb refrének, pörgősebb dallamok, vagy például a sok vendéggel felvett nemzeti dal. Ez tényleg egy kicsit másabb volt, viszont talán ez a lemez az, ami nekem az évek alatt a kedvencem lett a zenekartól. Ezt követte egy Balladák című válogatás, amit ugye a címe egyértelműen utal rá, hogy mi is ez. Egy nagyon jó kis balladagyűjtemény, amit akkor nem értettem, mert hogyha ez egy metal zenekar, akkor balladák, hát hogyan? Ugyanakkor meg a lemezekről nem ütöttek ki ezek a balladák, és nagyon-nagyon szeretem, nagyon jó összefoglalja a keretbe a zenekarnak a lírikusabb oldalát is ez a kiadvány, amit aztán követett a Felvidék nem Szlovákia című 2 új dal plusz koncertfelvételes kis kiadvány, és itt volt az a pont, amikor Szántai Zsolt azt mondta a zenekarnak, hogy ideje lenne egy ilyen karrierösszegző könyvet írni a zenekarról. Szántai Zsolt az, aki többek között Johnny Cash, illetve Marilyn Manson életrajzi könyvét is fordította, illetve nagyon-nagyon sok regényt fordított angolról magyarra. Szerintem talán az egyik legjobb, legprofibb fordító jelenleg itthon. Illetve a Kowalskival elkövetett Jéglanka mesei című könyvön is érezhetően hagyta a keze nyomát.
és megírták a Magyar a dal című Hungarika könyvet, amiből nagyon sok minden kiderül a zenekarról, akár még a rajongók számára is tartalmazott újdonságokat annó, és az 2010-re a Petőfi Csarnokos koncertre megjelent. Amit aztán követett a Hungarika negyedik lemeze, ez volt a Robotok rabszolgák, ahol érezhetően egy picit ilyen modern, rockosabb hangvétel volt, kicsit talán, mint hogyha Mentes Norbinak a brazilos időket idézte volna fel zeneileg, és aztán itt volt az a pont, amikor Balázs elhagyta a zenekart, amin annól nagyon-nagyon meglepődtünk, és szerintem többen sajnáltuk is ezt a dolgot, és aztán jött Fábián Zolis korszak, ami más volt egy picit, ugyanis ott egy kicsit rokkosodott inkább a Hungarika, viszont szintén kiváló lemezeket készítettek. Aztán tavaly történt valami, 2020-ban, ugyanis nyáron bejelentette a zenekar, hogy visszatér az énekesi posztra Sziva Balázs, illetve a basszusgitáris posztra Vörös Gábor, úgyhogy kvázi az alapító felállás, vagy a klasszikus line-up elevenedik meg újra. És ez azért is volt furcsa, mert sikerült akkora titokba tartani ezt az egészet, hogy még olyan emberek, akik mondhatjuk azt, hogy benfentesnek számítanak akár a zenekarnál, akár a műfajban, talán mondhatjuk azt, hogy túlzás nélkül én is ilyen vagyok, és meg tudtak lepni a hírrel. Olyannyira, hogy előtte van napforgattunk Balázsral egy más projekt, más film kapcsán, és még kérdeztem is, hogy Balázs, mi újság, minden oké, van esetleg valami, amit érdemes lenne tudjak, és nevetve mondta, hogy nem, minden tök jó, majd ha lesz valami, meglátod úgyis. És másnap jött bombaként robbant a hír, hogy visszatért a Hungarika soraiba, amit aztán a zenekar egy cím nélküli Hungarika kiadvánnyal ünnepelt meg, amin 2 új dal, illetve 13 dal újra kevert, újra maszterált verziója szerepel. Ennek a nagy különlegessége az, hogy a Hungarika című dal szövegét ugye a Pusztai Zoltán írta, viszont az Add vissza, ami jár című dal szövegét, illetve zenéjét is egy picit Balázs írta, és újra egy kicsit más irányba fordul a Hungarika, újra talán egy visszametálosodás lesz. Viszont ami biztos, hogy ez volt a Hungarika legsikeresebb korszaka, és szerintem aki úgy igazán Hungarika rajongó, az valószínűleg ezek miatt a dalok miatt, vagy ezek miatt a lemezek miatt szerette meg igazán a Hungarikát, és szerintem most ők azok, beleértve engem is, akik epekedve várják majd, hogy milyen lesz a következő nagy lemez. A zenekar sztoria nem csak ennyi, hanem nyilván ez egy jóval szerteágazóbb és hosszabb történet, viszont ezt elmesél nektek Balázs és Norbi a következőkben. Köszönöm szépen, hogy ha meghallgatjátok és végignézitek ezt a kis filmet. Aztán találkozunk a koncerteken, reméljük, hogy 2021 mindenki számára teljesen mást fog hozni. Hungarika története nem egy sablon zenekari történet, legalábbis az eleje, a sztori eleje, mert valamilyen szinten a kényszer szülte. 2004-ben jelent meg a Moby Dickkel a Se nap sehogy lemezünk, és 2005 tavaszán elkezdtünk dolgozni Pusztai Zoltán költőbarátommal és Hoffer Péter dobossal új dalokon. 2005 folyamán egy olyan 5-6 dal elkészült, én gitároztam, basszusoztam, Hofi dobolta a demót és az énektémákat is én vettem föl, én énekeltem föl. Pusztai Zoltánnak volt egy nagyon fontos ötlete, gondolata, hogy 1956 50. évfordulójára hozzunk egy emlékdal. Ez is elkészült. 2006 tavaszán, április-május környékén már nagyon előre ment az idő, ugye októberre szerettük volna a dalt megjelentetni, és a többiek, Gödő Gábor annyira elfoglalt volt, hogy még a demókat sem volt ideje meghallgatni, és Vici pedig a Moby Dick stúdiót építette, a zenekarokkal dolgozott. Neki sem nagyon volt ideje, nem igazán hangolódott rá, nem énekelte fel a demókat, nem húzott dalötleteket, és Pusztai Zoltánnal elmentünk hozzá személyesen, és akkor együtt áthallgattuk a számokat, megkértük, hogy nézzük meg ezt az emlékez dalt, hogy működik, hogy áll neki, és ő azt mondta, hogy hát igazából mi közük van nekünk 56-hoz.
és akkor egy ilyen válságstáb keretében döntöttük el, egyeztetve a többiekkel, hogy akkor ezt a dalt, mivel ennyit dolgoztunk vele, mindenképpen szeretnénk megjelentetni. Nekem nagyon tetszett Téglány Zoli az Ignite-ból, ahogy magyarul énekelt rajta, a magyar jelképek tetoválva 1956, a Csitári hegyek alatt magyarul énekelte. Megkerestük, emlékszem a Budapesten a Nyugatinál a parkolóban, az én kocsiba hallgattuk át a demókat. Nagyon tetszett neki, és júliusban egyeztettünk is időpontot az Akvárium stúdióba, és ő elsőként az Átverés című dalunkat énekelte meg neki, hogy ez egy ilyen kicsit Bush ellenes, akkoriban Amerikában Bush volt az elnök. Azt énekelte fel, és nem volt idő akkor erre az Emlékezz dalra, és akkor kerestük meg Nagy Ferót, aki egyből elvállalta, fantasztikusan felénekelte. Lénárd Lacinak így elküldtem az előzetes keverést, és azt mondta, hogy a világ végére is eljön, csak adjuk le időben. Kijött a stúdióba, elvitte a felvételt, nem a végleges masteringet. 2006. októberi Hammerbird magazin egy nagyon ötletes címlappal jelent meg annak idején. Az aktuális Iron Maiden lemeznek a borítóját alakították át, ugye az eredeti CD borítón egy tank van, azon pedig egy halálfehér zászló lobog. Ebből csináltak pirosfehér-zöld lyukas zászlót a hammeresek. Megvettem az újságot, mert tökre tetszett, és a CD mellékletén az első dal, az Emlékezz című nóta, a Magyar a Dal elnevezésű formációtól, ami mint kiderült a leírásból, hogy a Moby Dick Keselkőmentes Norbi és Hoffer Péter nótája volt, amit Nagy Feró énekelt föl. Meghallgattam, és nekem nagyon bejött a szám, gondoltam is, hogy igazából simán rajta lehetett volna annak idén a 20. század vagy a Vidám Magyarok lemezen. Az érdekesség az volt, hogy hirtelen kellett egy zenekar nevet választani, de erre nem voltunk felkészülve, és mivel magyar a dal, ugye az MAD rövidítéssel egy MAD zenekar idéglenes névvel jött ki a dal, aminek nagyon nagy sikere volt. Pusztai Zolval később elég sokat beszélgettünk a szövegekről, ilyenről az Emlékezz című nótáról is. Akkor derült ki számomra, hogy amellett, hogy neki nagyon fontos volt nyilván, hogy az 1956-os szabadságharc és forradalom eseményére megemlékezzen, de azon belül is külön szívügye volt az, hogy a Mosonmagyaróvári sortűz áldozataira emlékezhessen, hiszen ő Mosonmagyaróvári születésű, egyéves volt különben 1956-ban, de ott a városban az hosszú-hosszú évtizedekig egy élő dolog volt, ugye rengeteg embernek volt rokona, áldozat, stb. Tehát ez nagyon fontos volt az Zolinak. Az Emlékezz dalra felfigyelt a Warner kiadó, Pásztor Laci igazgató hívott fel, hogy 1956-50. Évfordulójára ők is csinálnak egy válogatáslemezt, és az ő stúdióba vettük fel, ugye az Akvárium stúdióba, a Téglány Zolival is a dalt, és Nagy Feróval is ott készült a dal. Ő meghallgatta mind a kettőt, és szerződést is kötöttünk, és még abban az évben kijött az Emlékezz a Warner kiadónál. Hát akkor már kellett egy zenekart nevet választani, és nagyon sokat gondolkodtunk rajta, nagyon tetszett a Metallica, Hungarika, ugye a Hammerbird magyar elődje, a Metal Hammer elődje, illetve a Hungarikum 1-es szám első személyre Hungarika, és így egyértelmű volt, hogy akkor Hungarika névvel folytatjuk. Novemberben aztán kijött a Hammerben a Téglány Zolival felvett dal, akkor már Hungarika néven, és egy pár hétre rácsörgött a telefonom, Mentes Norbi volt a vonal túlsó végén, és nekem szegezte a kérdést, hogy részt vennék egy közös munkában, lennék a Hungarika frontember, illetve felénekelném a teljes Hungarika lemezt. Egy közös ismerősünktől kapta meg a telefonszámomat, igazából ugye, mivel hallottam már a zenekarról, érdekelt a dolog, de egy pár nap gondolkodási időt kértem, illetve azt mondtam neki, hogy nem ártana feldemozni egy pár nótát, küldjön nótavázlatokat, hogyha vannak esetleg demók, és akkor elmentem a Verdes Zsóhoz, abban az időben a Romer felvételeket is mindig nála csináltuk, és ez valahogy december közepe lehetett, már akkor fölénekeltem egy 3-4 nótát, ha jól emlékszem. Ezek közül volt az egyik a
ha magyar vagyok, és onnantól tulajdonképpen, azt szokták mondani, a többi a történelem. Nem is számítottunk arra, hogy ekkora hogyan figyelmet kap ez a projekt, és ekkor beszéltük át azt, hogy van 6-7 dalunk, a Moby Dick tagok nem nagyon akartak lemezt, nem értek rá, nem inspirálta őket a közös munka, hogy akkor adjuk ki már az összes dalt. És akkor gondolkodtam, ki lehetne hiteles a dalok eléneklésére, és egy közös rajongó lányon keresztül jutottam el Sziva Balázshoz, aki felhívott, mármint a hölgy, hogy van egy ötlete, Sziva Balázs ugyanúgy ki van tetoválva, mint Téglágy Zoli, baromi jól néz ki, hiteles, jó hangja is van, én ismertem a Mondák könyvét, lemezét, nagyon szimpatikus volt, fel is hívtam, megkaptam a számot a hölgytől, és egy beszélgetés alapján bennem már megeresedett az a döntés, hogy Balázs kitűnő megoldás lenne. Egymás tölték halomra, és dühöngött a Pest is, amikor itt már régóta Isten országa volt. Január első napjában itt volt nálam Sopronban Pusztai Zoltánnal, és a karácsonyfa alatt folytattuk a demózást. Csináltunk egy promófotózást Hoffival, Hoffer Péterrel, akkor hárman szerepeltünk, Balázs és én a fotókon. 2007. januárjában aztán is kezdtük a lemezfelvételeket. Én itt Pesten Sápár öcsinél kezdtem fel énekelni az albumot. El lehet menni Magyarországról, itt lehet bennünket hagyni, kérem szépen. Tessék! Nem keresek új hazát, ez volt a címadó dala a 2007. március közepén megjelent első lemezünknek. Sallai Peti csinálta az albumnak a borítóját. Abban az időben Magyarországon nagyon ismert grafikus volt, azóta most már nemzetközi szinten is tényleg egy elismert művész. Olyan metal bandáknak csinált CD borítókat, meg pólógrafikákat, mint az Eszert, a Cavalera testvérek, a Hammerfall vagy a West. Az alapkoncepció, az ötlet az enyém volt, hogy nem keresek új hazát. Visszautalta nem sokkal korábban a Gyurcsánynak arra híres mondatára, hogy el lehet innen menni, és kitaláltam, hogy talán a leghányatottabb sorsú, meg a leginkább kisebbségi sorban élő magyar ajkú népcsoport, a moldvai csángókra és kicsit utalva, egy ilyen moldvai csángó kisbabáról készült fotó került a középpontjába a borítónak. Keresek új hazát, kimondom, a magam igazát, kimondom, a magam igazát, kimondom, a magam igazát. Nem keresek új hazát. Ez a dal már 2005 nyarán elkészült. A Moby Dickkel készültünk a 25 éves jubileumi nagy koncertünkre, és én mondtam a többieknek, elkészült ez a dal kidolgozva, hogy ne csak a régi dalokat játsszuk ezen a jubileumi bulin, hanem mutassuk valami újat a jövőbe, mi várható, és ezen a jubileumi koncerten ezt el is nyomtuk, betanultuk. A felvétel sajnos nem sikerült jól, úgyhogy nem került rá a DVD-re, de mikor itt elkezdtük ugye az új projekttel a munkálatokat, Balázs azt mondta, hogy ez egy zseniális dal, az üzenete pont passzolt, ugye Gyurcsány akkor jelentette be, hogy el lehet innen menni. Egyértelmű volt akkor, hogy ezt fölrakjuk az albumra, és ez lett a lemez címe.
17 nyarára már volt pár koncert meghívásunk is. A bemutatkozó buli az Csepelen volt, egy érdekes helyszínen, a Csepeli strandon. Szóval kijött a kiadónak az egész vezérkara, és hát elég intenzív volt az előadás ugye a színpadon is, mert nekem jó pár fratista barátom kijött oda erre a bulira, úgyhogy teljes lefagyás, elképedés volt a kiadó részéről, hogy ilyen is van. Hát ilyen is van. Haragos örvény, ölelt a szigeten, szorítsa romba a vád. Az a baj velem, hogy ki merem mondani a magam igazát. Nem keresek új hazát, kimondom a magam igazát. Kimondom a magam igazát. Kimondom a magam igazát. Terrorplázam betonfalára, Isten ostorát. Menet közben a Holfia Rúzsa Magdi kísérőzenekarának is a dobosa lett. Ez fölvetett egy elég komoly problémát, hiszen így már 3 zenekarnak a programját kellett volna ahhoz egyeztetnünk, hogy a Hungarika egyáltalán koncertezni tudjon. Végülis az a döntés született, hogy beveszünk egy koncertdobost. Így került a Tobola Csabi a zenekarba, hát ugye a Vörös Gáborral hosszú éveket játszott az Ossziánban, és régóta ismerték egymást, adta magát a dolog, hogy akkor beszáll a zenekarba. Vele az első koncert a Székelyföldi Rock Maratonon volt. Ez egy nagyon szuper helyszínen, Székelyfürdő, ott aki járt már arra a stúdiót, a gyönyörű székelykapuk. Külön érdekessége volt különben, hogy ott az összes csapat, aki aznap játszott, egy nagy busszal utazott ki. Így azóta most már világhírű Szabaton nevezetű svéd zenekar is velünk egy busszal utazott. Egy kicsit, hogy mosolyogtunk is rajtuk a Tobolával, hogy beszálltak a buszba, mit tudom, Budapesten, vagy Budapest mellett valahol. Mindegyik fölvett egy ilyen szemtakarót a szemére, és mozdulatlan fejjel végig aludták az egész utat Székelyudvarhelyig. De hát ez a profizmus, mondta Mentes Norbert. Az a baj velem, hogy kimerem mondani, mi az, ami kiborít engem. Terrorplázam betonfalára, Isten ostorát festem. Az a baj velem, hogy kimerem mondani, mi az, ami kiborít engem. Szó volt különben egy erdélyi Hungarika Ignite közös turnéról is. Ki is utaztunk Eszékre, pont akkor játszottak tárgyalni az Ignite-aikra a turnémenedzserükkel. Egy német ilyen turnéirodával voltak szerződésben Európában. Hát német, hát inkább egy ilyen török volt az, mint német. Ilyen telepészégetfejű manusz. És akkor végül is nem lehetett vele gyakorlatilag megegyezni, mert ő úgy látta, hogy ugye egy amerikai zenekarnak átjön Európába, akkor a komolyabb bevételeket, a pólóeladás, CD-eladás, ezek tudják hozni ugye a belépő mellett, és ő azt nem látta biztosítottnak, hogy Erdélyben ez működni fog. Hát lehet, hogy Saarbrückenben mondjuk 10-zel több pólót ad el, meg drágában, de attól függetlenül ezt érdemes lett volna megcsináljuk szerintem. Ide születtem. Azt hiszem ezzel a dallal robbantunk be a köztudatban. Nagyon odafigyeltünk a hangszerelésre, meghívtam benne basszusgitározni a Moby Dick első basszusgitárosát, Jancson Miklós, nem egy sablonos úton közelíti meg a basszusgitározást, és meghívtam gyerekkori barátomat, Madarász Gábort, aki szintén soproni, aki aztán a Ruzsa produkcióban gitározott, korábban Ákossal, most megint Ákossal, zseniális gitáros, nagyon sokat tanultam tőle, még akkor szó volt arról, hogy ő is részt vesz ebbe a projektbe. A dalnak akkora sikere volt így egymás között, hogy megmutattuk Császár Tamás barátomnak is, aki kliprendező. Ez a dalhoz forgattuk az első videoklipét a zenekarnak, még a klasszikus, hagyományos módon filmszalagra. Apajpusztán voltak a zenekari felvételek, és ez számomra egy különösen emlékezetes momentum, mert ott majdnem örökre elégetett a tűzmester. A klipnek a végén ugyanis lett volna egy jelenet, ami aztán csak félig mentig valósult meg. Egy ilyen tűzkör közepén állva kellett volna énekelnem az utolsó refréneket.
És úgy nézett ki a dolog, hogy viszonylag ilyen száraz idő volt, mert ilyen tavasz vége, valahogy úgy vettük föl a dalt, és ennek ellenére ez a ilyen szalmából összerakott kör, amit ugye begyújtott volna ez a tűzmester, úgy gondolta, hogy ráerősít, és akkor még valami nagyon komoly gyúlékony anyaggal még végig locsolta. Ezüstös gyöngy, lombon a harmat, kibontva szírmád, minden virág nekem köszön, hova is mennék, ide köt minden, akármi jön, kivárom itt, vihar sem mozdít, helyéből sziklát, semmilyen szél, nem vihet innen, nem űzhet el, se szó, se fegyver, nem űzhet el. És annyi volt az instrukció, hogy álljak be oda a kör közepébe, ugye énekeljem ezt a két refrént a nóta végén, és akkor ha bármi gond lenne, esetleg mit a bepánikolnék, vagy ilyesmit, csak emeljem fel a kezem, az egyik kezem, és akkor azon tudni fog, egy ilyen boroltóban már volt is egy részt, és akkor ki tudok jönni a körből. Harangszavától távoli helyre miért kísérne útlevél, bölcsőm és sírom is itt volt és itt lesz, ide születtem, akármi jön, kivárom itt, vihar sem mozdít, helyéből sziklát, semmilyen szél, nem vihet innen, nem űzhet el, se szó, se fegyver, nem űzhet el. Na most ez úgy nézett ki, de hát amúgy is arról volt szó, nagyjából ilyen derékig érő láng lesz maximum. Jó, elindult a dolog, elkezdtem énekelni a refréneket, és akkor ugye begyújtott ezt a szalma kört, és hát nagyjából így az arcom magasságával csak tűz volt körülöttem, ami ugye tanulta az ember annak idején, hogy hát az oxigént egyből kiszippantja az égést. Tehát az a dolog, hogy megpróbáltam elkezdeni énekelni, és a hő ugye elkezdtem arni azonnal, vagy égetni a torkommal, de ugye levegőt se kap az ember hirtelen, mert ugye nincs oxigén, és hát így próbáltam így valamit ott jelezni, de hát mindenki lefagyott, mindenki csak nézett az egész táb, úgyhogy gondoltam ennek felesletébe, fogtam és kiugrottam ebből a tűzkörből. Utána még meg is dicsért ez a tűzmester, hogy ez kaszkadőrök se csinálnák jobban. Ide köt minden, nem vihet innen, idegen földre, semmilyen szél, nem űzhet el, se szó, se fegyver, szívet cserél, aki hazát cserél. Ide köt minden, nem vihet innen, idegen földre, semmilyen szél, nem űzhet el, se szó, se fegyver, szívet cserél, aki hazát cserél. A videónak egyébként ma már bőven 1 millió fölötti nézettsége van a Youtube-on. Annak idején a Viva TV-n a Megawatt című műsorban volt a klipnek a premierje. Elég sokáig játszották különben rotációba is, csak aztán föntről szóltak nekik, hogy most már nem kéne annyira ezt erőltetni. Ide köt minden, nem vihet innen, idegen földre, semmilyen szél, nem űzhet el, se szó, se fegyver, szívet cserél, aki hazát cserél. De korábban azért volt egy sztoria, mikor már el lett küldve a masteringre, a CD gyártásra, a Ruzsa Magdi akkor nyerte meg itt az Eurovíziós Dal Fesztiválra az indulásjogot Finnországba, és keresett dalt, és nem talált olyan dalt, ami igazán tetszett volna neki, és akkor Hofi ugye már az ő zenekarában volt session dobos, és megmutatta, hogy Magdi, nekem is van egy dalom, és annyira megtetszett neki ez a minimál hangszerelés, ez az üzenet, hogy azt mondta, hogy ezt szeretné vinni.
Hát akkor meghoztuk a döntést, hogy levesszük a lemezről, újra le kell gyártani a CD-ket, ezt a Ruzsa produkcióba is vállalta eznek a költségeit. Madi hangolta a gitárját, a Hegel is elindult. A stúdióban jött a telefon, hogy mégse ezt viszi, mert valaki beszólt neki föntről, hogy az Eurovíziós Dalfesztiválon magyarul, Finnországban az a szeretetről inkább ne énekeljen. Így maradt a Hungarika dala, és egy hatalmas sikerdal lett. A videoklip csodálatosan sikerült, ami korszakalkotó volt akkoriban. Emlékszem, Nyerges Attila utólag mondta, amikor látta a Viva televízióban, nem itt a személynek, hogy ilyen egyáltalán van. Egy kanadai dokumentumfilmgyártó cég megkeresett minket, akik a szkítákról forgattak egy dokumentumfilmet, hogy ennyire korhűen nem találtak felvételt, és hogy megvásárolnák azokat a jeleneteket benne, amik a szkítáknak az öltözékét, a lovas felszerelést, a hátrafelé íjazást mutatja be. A második lemeznek az előkészítése, ekkor már Balázs is bekapcsolódott a zenei munkálatokba, úgyhogy ez egy nagyon jól sikerült dal. Jöjjel szabadság, te szülj nekem rendet, a Kárpát haza egy alatt kifoszva, téged vár egy nemzet. Jó lenne végre levegőt venni, jó lesz a miénk, ez új elvírásnak a föld. Csillagos lovagon nem kell, csak piros, fehér, zöld. Jó lesz a miénk, ez új elvírásnak a föld. Csillagos lovagon nem kell, csak piros, fehér, zöld. Úgy emlékszem, hogy ez is rajta volt egy ilyen Hammer melléklet CD-n, de még nem is a végleges keverésről. Utolsó szalmaszál a fullnaplónak az, hogy nem tart örökké semmit. A sínos képű bankárok is úgy fognak hazamenni, ahogy a ruszki tankok, törökök, romancok. Jó lenne végre levegőt venni, jó lesz a miénk, ez új elvírásnak a föld. Csillagos lovagon nem kell, csak piros, fehér, zöld. Ez készült el a legelőször. Az érdekesség az, hogy ugye az első lemezt ugye Hoffival csináltuk ketten, mint egy Moby Dick lemeznek indult. Hoffi közben ugye egy koncertet tudtunk adni vele, utána már a Ruzsa produkcióba dobolt, de abban maradtunk, hogy a háttérben ugyanúgy a dalszerzésben, a stúdió munkálatokban ő is viszi tovább ezt a Hungarika projektet. Csináltunk hozzá egy elég különleges képi világú videoklipet. A Csaszi azt találta ki, hogy vegyük fel úgy az egészet, hogy lelassítjuk a hangot a felére, és gyakorlatilag mi arra playback-eltünk rá, és utána a vágásnál ő visszagyorsított, de ettől van egy ilyen sajátos, kicsit ilyen gépies, robotos mozgásunk. Ezt is Császár Tamással vettük föl megint január elején, de akkor 5 fok volt, úgyhogy nekünk ez az év eleje mindig
egy ilyen érdekes időpont volt, és Császár Tamás házának a tetején, a Bródi Sándor utcában a Magyar Rádióval szemben a tetőn vettük fel ezt a videoklipet, és ez egy kiemelt dal a Hungarikának. Jó lesz a miénk, az új elvéráztatta föl. Csillagos logó nem kell, csak piros, fehér, zöld. Jó lesz a miénk, az új elvéráztatta föl. Csillagos logó nem kell. Rendőrállam, ezáltal is a Demokratúra című lemezünkön szerepel. Balázsral raktuk össze a zenét, a Pusztai Zoli egy zseniális szöveget írt, az akkori eseményeket egy ilyen korrajzként örökítette meg, de a mai napig nagyon szívesen játsszuk, mert nagyon nagy közönségsiker. A lemezborítót különben Kertai Zalán barátom készítette. A kép témája az a 2006-os őszi forrongó Magyarországra utal vissza. Akkor már ez nem volt megszokott dolog, de ő hagyományos módon olajfestményként készítette magát a képet, és utólag lett aztán bedigitalizálva. Később különben magát az eredeti festményt azt elárvereztük, és jótékony célra fordítottuk a befolyt összeget. A rendőrállam a régi, a sarkokok jogait védi, és útni a minden nagy kutyát, csak írák húzza a ruhát. A rendőrállam a régi, a sarkokok jogait védi, és útni a minden nagy kutyát, csak írák húzza a ruhát. Demokratúra, egy zseniális Hoffer Péter dal. Aki nem élte át azokat az időket, aztán el se tudja képzelni, hogy milyen szemétségeket csináltak velünk a rendőrök annak idején. Nekem volt a rabosításom például, amikor mesztelenek kellett vetkőzni, hogy az összes tetoválásomat lefényképezzék. Tehát ezek direkt ilyen megalázások voltak, amikről ugye lehetett hallani egészen 2006-tól kezdődően, hogy nagyon sok embert vittek, akkor bele megaláztak meg ott a kihallgatásokon. Úgyhogy ez valóban egy ilyen demokratúra volt. A Moby Dickben is rendkívül jó érzékel nyúlt a dalszerzéshez, és az érdekesség az, hogy talán nem is ismerek olyan dobost, aki úgy csinál dalt, hogy az végigviszi az elejétől a végéig. A stúdióban ő maga játsza föl, tehát rengeteg Moby Dick dalt játszott fel, ezt kevesen tudják, hogy sok Moby Dick dalt ő gitározott és basszusgitározott, ezt a Demokratúra dalt is ő gitározta, dobolta és basszusozta fel a lemezen. Zseniális jobbkeze van, olyan ritmikákat csinál, amit igazán egy gitáros nehezen is tud lekövetni. Úgyhogy ez egy kiemelkedő dal. Most itt a jubileumi lemezen pedig újra kevertük, és a szöveggel pedig mai napig aktuális, sőt talán még most egy újabb dimenziókat nyitott meg. Anti-magyarok, hangja harsog, idegen szívű kozmopoliták, szemében iszik a gyűlölet parazsas, oldosok ostora húzódva vár, betiltanák, ha rajtuk múlna a szózatot és a himnuszt. Véres kezű bábfigurák rendezik nekünk a cirkuszt. A Hungarika neve 2008 áprilisában egy olyan botrány kapcsán lett országosan ismert,
amiről szerintem nem is volt idehaza olyan sajtótermék, ami nem tudósított volna. Ez a Broadway jegyiroda botrányként elhíresült ügy volt. A csütörtöki Mokkában meghökkentő történetet mondott el Gaudi Nagy Tamás ügyvéd. Arról beszélt, hogy egy fiatal nőt állítólag lemagyaroztak, sőt lefasisztáztak egy jegyirodában, amikor egy nemzeti rockot játszó együttes koncertjére próbált belépőt venni. Hát röviden annyi, hogy egy lány bement koncertjegyet venni pont ennek a Demokratúra lemezünknek a lemezmutató bulijára, a Broadway jegyirodába. Későbbiekben ezt is felhozták, hogy miért pont oda, hogy egy ilyen belvárosi hely. Hát utólag kiderült különben, mert ott lakott, mint a 3 utcával arrébb, tehát ebben semmi különleges nem volt. Igaz, hogy ez egy nemzeti rock együttes, amely tényleg nagyon népszerű a fiatalok körében. Bement a hölgy, és egyet szeretett volna vásárolni egy ilyen, nem is egyet, ráadásul 10 jegyet, lényegtelen ilyen szempontból. Az a mai napig nem derül ki 100%-osan, de ott valami összeszólalkodás volt az üzlet helyiségnek az eladójával, vagy a tulajdonosával. Volt valóban egy hölgy, aki bejött hozzánk az irodába, konkrétan erre a Hungarika koncertre szeretne egyet vásárolni. Ez a zenekarnak a neve, Ez ugye? A zenekarnak a neve, igen. Hát erről a lány egy felháborodott hangú levelet írt, és ez mondjuk úgy a nemzeti radikális médiában körbefutott néhány nap alatt, és nem sokkal később ennek a jegyirodának a kirakatát betörték, és egy molotov koktélt dobtak rá, és ebből mondhatjuk úgy, hogy politikai értelemben a jobb oldal is, meg a bal oldal is ráugrott erre az ügyre. Flashmobokat, tüntetéseket szerveztek a jegyiroda környékére. Ha jól emlékszem, akkor a úgynevezett civil tüntetést a jegyiroda mellett annyira volt civil különben, hogy az SZDSZ meg az MSZP szervezte, megtisztelte a jelenlétével ezt a rendezvényt, a Gerhard Schröder is, egész véletlenül pont akkor volt itt Magyarországon, de az akkori köztársasági elnök, a Sólyom László szintén ellátogatott ebbe a jegyirodába, és az együttérzésükről biztosította őket. És minden egyes irodásban, mondom, bármit bekapcsoltad a tévét, a rádiót hallgattad, vagy kinyitottad egy újságot, ugye nyilvánvalóan mindenhol ott volt a Hungarika neve. Akti magyarok, hangja harsol, éjjel és nappal mindenhol. Adagat mosva testet és lelket, mérgez egy romlott kor. Esküvés karjáratnak jár, akinek nem fáj soha. Trianon szerető, egyes penge, a Demokratúra méregfoga. A Téglázolyt is kikezdték, főleg Németországban egy ilyen elhatárolódó videót kellett csinálnia, nagyon durva volt. Olyan szinten benne maradt ez, hogy hallottam ezt pár évvel ezelőtti sztorit, hogy elhívták egy nagy német fesztiválra, amit a Böse Onkelz nevezetű zenekar szervez évről évre, de tényleg ez egy ilyen 250 000-es a Hockenheimringen megtartott fesztivál, a Slayer-től kezdve a Hate with a Five Finger Death Punch, tehát mindenféle amerikai banda is föllép, meghívták az Ignite-ot is, és a különböző ilyen rajongói levelekre, vagy hát nem tudom mire hivatkozva, végig is lemondták a bulit, a Böse Onkelznek a úgymond skinhead múltjára hivatkozva, tehát mondom, elég durván benne maradhatott ez a dolog. Szellemi terrorosról, a Demokratúra buldózere, poligonból minden, ha nincs, sajátos árban és szabadság. Szabadságbetűi 2006. október 23-ának állít emléket. Tova tűnt pillanat, örökre így marad. A szabadság betűiből hófehér barikád épül. Diadalt arat, győz az igaz szó. Én ezt adom neked, örök emlékül. Aki ott volt, az tényleg nem felejti el azt a napot.
koncerteken is mindig szoktam mondani, hogy az a nap, amikor a Szabadság betűből hófehér barikád épült, az a Gyurcsányféle társaság megmutatta az igazi arcát, hogy a lovasrohamot vezényeltettek az emberekre, szóval elképesztő mai napig is visszagondolni. Pusztai Zolival ugye annak idején, amikor volt az 50. évforduló, én jó magam szerveztem Budapestre egy kisebb csapatot, és átéltük az akkori sajnálatos eseményeket. Az egésznek a hangulatát, az egész forradalmi hangulatot, annak a leverését ugye mind átéltük. Hova tűnt pillanat, örökre így marad. Hazámat védem és fegyverem, nincs más. Csak egy célrojtoszt a zászló, mint neked kell majd egekig emelni, ha kezemből egyszer kihull, ha kezemből kihull. Ez egy kiemelt jelentőségű dal. Emlékszem, hogy készültünk a soron következő nagy budapesti koncertünkre, és akkor Balázs mondta, hogy adjunk egy mottót a koncertnek, és akkoriban voltak ezek az idézőjelben utcai zavargások, tüntetések a Gyurcsányérába, egy forradalmi hangulat volt, és jóban voltunk mi a nemzeti jogvédelemért küzdő barátainkkal, Gaudi Nagy Tamással, és nagyon sok ismerősünket, barátunkat ők védtek az atrocitásokban a bíróságon, és azt az ötletet találtuk ki, hogy legyen ez a koncert a nemzeti jogvédelemért. Megkérem a kirekesztés ellen harcolókat, hogy tegyenek végre a magyarok kirekesztése ellen. A magyar gyűlölet ellen, a magyar verések ellen, és haladéktalanul vizsgáltassák ki, hogy mi történt 2006 őszén. Például milyen alapon taposták meg a rendőrök a magyar zászlót, a nemzeti jelképeinket. Miért mondták, hogy rohadt magyarok? A magyar nemzethez tartozása miatt hogy mertek kirekeszteni és bántalmazni ennyi embert? És Zoli írt egy nagyon jó szöveget, amit akkor elővettünk. Zeneileg pedig megint segítségén hívtam Jancsó Miklóst, és csináltunk egy ilyen himnikus dalt, és ebből lett a Szabadság betűjű. Tova tűnt pillanat, örökre így marad. Hazámat védem és fegyverem, nincs más. Csak egy célrojtoszt a zászló, mit neked kell majd egekig emelni, ha kezemből egyszer kihull, ha kezemből kihull. Tova tűnt pillanat, örökre így marad. Hazámat védem és fegyverem, nincs más. Csak egy célrojtoszt a zászló, mit neked kell majd egekig emelni, ha kezemből egyszer kihull, ha kezemből kihull. Meddig várjunk? Ez a dal egészen egyértelműen a 2008. november 1-i Dunaszerdahelyi események kapcsán született. Ugye ez volt a második olyan országos szintű botrány, mondjuk így, ami a zenekar nevét ismertté tette. Aki nem tudná, maga az esemény az volt, hogy a Dunaszerdahely feljutva a szlovák első osztályba bajnoki meccset játszott a pozsonyi Szlovánnal,
és ott a mérkőzésen a szlovák rohamrendőrök minden előzmény, minden ok nélkül rátámadtak a magyar szurkolókra, nagyon sokan érkeztek a Csonkhaországból is erre a rendezvényre, és aznap este nekünk meg volt hirdetve egy koncertünk, amit egyébként már napokkal korábban betiltott a szlovák rendőrséget, a titkosszolgálati nyomásra. Ezt is azért érdemes szerintem tisztában tenni, mert utólagosan hangzottak el olyan vélemények a sajtóban is, hogy mi csak feszültséget szítani akartunk oda menni, stb. Tehát az egész úgy indult, hogy kaptunk egy meghívást augusztus 20-ára, amikor is egy túlulemlékművet avattak volna földön a Szerdahelyen, amit végül is aztán ilyen adminisztratív okokra hivatkozva el kellett halasztani, ugyanis az elsőre kinézett helyszínen ott a helyi útkezelő vagy valamilyen hivatalos szerv nem adott engedélyt a szobornak az elhelyezésére, és így aztán tolódott az időpont is. Ebből lett az, hogy ez a megkeresés áttolódott november 1-ére, hogy ezt találták ki, hogy az új helyszínen, ahol felavatták ezt a túlulemlékművet, november 1-ére tűzték ki a dátumot, ami egybeesett ugye ezzel a mérkőzéssel is. És akkor maga a koncert is nyilvánvaló, hogy erre az új dátumra került át. Felvidék, nem Szlovákia, Székelyföld, nem Románia, Kárpátalja, nem Ukrajna, a délvidék, nem Szerbia. Leomlott rég a berlini fal, mi meddig várjuk még? Nem kell a mások földje, de ne legyen másé a miénk. Leomlott rég a berlini fal, mi meddig várjuk még? Nem kell a mások földje, de ne legyen másé a miénk. Amellett, hogy ugye már tudtuk, hogy koncert nem lesz se, a Hungarika, se a Romer nem fog tudni föllépni. Mi a Romerrel a meccsre azért ki akartunk menni, de minket föltartóztattak már Komáromnál. Nagyon-nagyon sokan jártak így, hogy különböző megzárásoknak voltak már kitéve. A Nemzeti Rockot játszó Romantikus Erőszak esti koncertjét egyébként lefújták. Információink szerint az együttes tagjait is előállították. Emlékszem, amikor Pusztai Zoli megírta a szövegötletet, felhívott, egyből utána továbbítottam Balázsnak az ötletet, azt mondta rá, hogy ez marha jó. És akkoriban volt szintén egy ilyen történelmi esemény, a DAC meccs, amin ugye tudjuk, hogy mi történt. Aznapra szerveztünk volna koncertet, az meghiúsult, de én ki tudtam jutni, meg Pusztai Zoli a meccsre, és ott végigéltük ezt a tragikus eseményt. Minket is tulajdonképpen a mérkőzés végéig tartottak bent, és akkor utána hát gyakorlatilag kivezettek a Felvidékről. És hát azért is nehéz tényleg azokra az órákra visszagondolni, mert tudtam, hogy nagyon sok barátom, ugye, aki eljutott a mérkőzés helyszínére, ténylegesen a hírek jöttek ott a rendőrséggel hozzánk is, és az ottani rendőrök nézték ott a TV közvetítés, a tudósításokat, hogy óriási balhé volt, és nekem is egy nagyon közeli barátom súlyos sérüléseket szenvedett ott ebben a rendőratakban. Tehát a borzasztó dolgok ezek, főleg annak tudatában, hogy aztán később ki is derült, hogy az akkori magyar kormány gyakorlatilag átadta az adatainkat, a fotóinkat a szlovákoknak, tehát mondhatjuk úgy is, hogy felkészülten vártak minket, és úgy nehéz az embernek a szíve ilyenkor, hogy a saját országának a vezetése szolgáltatja ki tulajdonképpen egy másik hatalomnak, és utána is ugye egyértelműen sem a sérültekért, sem úgy egyáltalán erkölcsileg semmilyen formában nem álltak ki, se politikusok igazából, se a mindig ugrásra kész jogvédő szervezetek. Úgy látszik, hogyha a magyar vér folyik, azzal nincsen probléma. Elomlott rég a berlini fal, mi meddig várjunk még? Nem kell a mások földje, de ne legyen másé a miénk. Az
zeneileg zseniális Hofi riff van benne, egy ilyen retrós gitárriff, csodálatos teljesítmény Hofitól, mondom, hogy ennyire bele tudott helyezkedni. Ez már a harmadik lemezünkre került föl. Felvidék, nem Szlovákia, Székelyföld, nem Románia, Kárpátalja, nem Ukrajna, a délvidék, nem Szerbia. Leomlott rég a berlini fal, mi meddig várjunk még? Nem kell a mások földje, de legyen másé a miénk. Leomlott rég a berlini fal, mi meddig várjunk még? Nem kell a mások földje, de legyen másé a miénk. Nincs más föld, nincs más ég című harmadik lemezünknek a nyitódala. A Hungarika szövegeket leginkább Pusztai Zoli jegyzi. Itt a lemezfelvétel nem sokkal elkészült dal volt. A Norbi az utolsó pillanatban rám bízta a feladatot, hogy írjak rá egy szöveget. De hál' Istennek elég jól sikerült, az egyik legismertebb, meg legnépszerűbb Hungarika dal lett azóta. Nem emlékszem, hogy még a feléneklés előtt néhány órával fejeztem be. Tatárjárás, törőkúrás, ellopott rendszerváltás, mikor tisztul fölöttünk az ég. Új, hajrá, viharos századok, új, hajrá, magyarok. Ez is ugye a harmadik lemezünkön szerepel. Ennek az érdekessége, hogy az én zenei gyökereimet, ahonnan indultam, egy kicsit ez a metálosabb, trashes műfaj eleveníti fel, egy kicsit ilyen Anthrax-es beütéssel. Van 48-ból nem engedtünk, a lyukat zászlót felemeltünk, lehettünk volna szabadok. Trianon szétszakított, a vasfüggöny lehullott, a kontinenter megbukott. És a Balázs írt rá egy nagyon jó szöveget, a mai napig az egyik kiemelt dala a koncertprogramoknak. Új, hajrá, viharos századok, új, hajrá, magyarok. Új, hajrá, viharos századok, új, hajrá, magyarok. Új, hajrá, viharos századok, új, hajrá, magyarok. Talpra magyar, híja haza. Itt az idő, most vagy soha. Rabok legyünk, vagy szabadok. Ez a kérdés, válasszatok. Ez is a harmadik lemezünkön a Nincs más föld, nincs más égen szerepel. Balázs ötletére, hogy csináljunk egy feldolgozást, hozta a nemzeti dalt. Az alapötlet itt tőlem jött, hogy a Tolcsmai László még a 70-es évek elején zenésítette meg ezt a Petőfi Sándor verset. Amire azt mondta, hogy csináljunk egy kicsit
nem hagyományos hangszerelést sikerült is összehozni. Rabok voltunk mostanáig, kárhozottak ősapáink, kik szabadon éltek, haltak. Szóval a földben nem nyughatnak. Éreztem egyfajta párhuzamot, mert ez a dal is a megzenésítése nagyon sokáig tiltólistán volt, tehát nem kerülhetett föl lemezre, nem lehetett rádióba lejátszani. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. És akkor az én ötletemre vonjunk be ugye vendégénekeseket, Kalapács Józsit ugye nagyon jól ismertem, többször dolgoztunk együtt, Varga Miklós pedig mindegy ikonikus alak tiszteltem. Sehonnai vitanyember, ki most ha kell, halni nem mer, kinek drágább rongy élete, mint a haza becsülete. Nagyon nagy megtiszteltetés volt, hogy amikor felhívtam, egyből elvállalta, sőt képben volt a Hungarikával, teljesen tudott azonosulni, és ez egy csodálatos dal született. Fényesebb a láncnál a kar, jobban édesíti a kar, és mi mégis láncot hordunk ide veled, régi kardunk. Azt hiszem, hogy elég annyit mondanom, hogy a gyerekkorom egyik meghatározó lemeze, és gondolom, hogy sok kortársam így van ezzel a listán, a király volt, amiben ugye Varga Miklós énekli István szerepét. A Kalapács Józsi pedig úgy szintén, hogy a korai Pokolgép lemezeknek a hangja, úgyhogy két olyan emberrel együtt énekelni stúdióban, meg aztán utána koncerten is, aki ilyen gyerekkori bálványod volt, azért az elég jó érzés. Istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyarok Istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Esküszünk. Hölgyeim és uraim, Kalapács József és Varga Miklós. Köszi. A harmadik lemezünk egy mérföldkő volt a zenekar történetében. Nincs más föld, nincs más ég, az első helyen nyitott a megjelenés hetében a magyar lemezeladási listán, és ez nagyon-nagyon sok embernek szúrta a szemét, főleg ugye a médiában. Egy nagyon karakteres riff, és Balázs közösen Pusztai Zolival írt hozzá egy nagyon jó szöveget. Most így meghallgatva közel 10 év után nem is emlékeztem rá, hogy ez egy ennyire jó dal. Leginkább egyébként nekem az volt a furcsa, hogy a Lévai Balázs, akinek egyébként tök jó műsorai voltak, ilyen zenei témájú műsorai a magyar televízióban, vagy a Tagcsapdáról is csinált később dokumentumfilmet. Tehát ő is zeneszakértőként az Inforádióban is képes volt azt mondani, hogy mi szándékosan nem szerepünk a médiában, ezért ilyen legendát képezünk magunk körül, meg ilyesmi. Hát, na minden. Vezettük az eladási listát, és nagy nehézségek árán, de sikerült a Petőfi Csarnokba bejutnunk, és teltházas koncertet adnunk. 2009 végén keresett meg minket Szánta és Zsolt, egyébként elég sok rock témájú könyvet jegyzett, akár íróként, akár fordítóként, hogy szeretne a Hungarikáról csinálni egy könyvet, és ez aztán a Petőfi Csarnokos koncertre 2010 márciusában meg is jelent. Előttem elég sok ilyen nemzeti rendezvény nem ment át a rostán, a Pecsánál, úgyhogy ez egy
Talán szerencsénk volt annyiban, hogy 2010 tavaszán azért a Demszky-féle városvezetés már nem annyira ezekkel a dolgokkal volt elfoglalva, hanem inkább azzal, hogy mentsék a menthetőt a saját ügyeikben, hiszen már nem volt messze a bukásuk. A tojásdobálás nem maradt abba. Több politikust, köztük a főpolgármestert is eltalálták. Nem lehet bennünket legyőzni! Úgyhogy hosszas tárgyalások meg egyeztetések után végül is sor kerülhetett erre a koncertre, és ez is azt hiszem, hogy nyugodtan mondhatom, hogy a zenekarhoz kötődik, hogy át tudtuk ütni ezt a falat, és az első nemzeti zenekarként adtunk önálló koncertet a Petőfi Csarnokban. Robotok, rabszolgák, ez volt a 4. albumunk címe. 2011 végén jelent meg ez az album. Talán itt már nem volt meg az a fajta zenei összhang közöttünk, a Norbi kicsit ilyen modernebb megközelítésű rockzenét akar csinálni, én maradtam volna az eredeti irányvonalnál, és akkor így tulajdonképpen ez egy korszak lezárását is jelentett ez a lemez. A Pusztai Zolinak mindig volt egy ilyen képessége, mondjuk úgy ilyen látnoki képesség a dalszövegek terén. Ha valaki végighallgatja a nótát, igazából hiába telt el azóta, most már közel 10 év, pontról pontra teljesednek be szinte itt a vírus, meg a mindenféle események kapcsán azok a dolgok, amiket ott a Zoli megírt. Szép új világ, robotok, rabszolgák, világkormány, világbank, robotok, rabszolgák, szép új világ, robotok, rabszolgák, világkormány, világbank, robotok, rabszolgák. Most így több mint 5-10 év után meghallgatva, újra keverve, újra testet öltött a dal, rájöttem erre is, hogy egy baromi időtálló, és a szövege pedig aktuálisabb, mint valaha. Ugye eldöntöttük idén nyáron, hogy újra összehozzuk az eredeti felállást, közel a 15 éves jubileumhoz. Mivel koncertezni annyira ugye sajnos nem lehetett, arra gondoltunk Balázssal, hogy készítsük új dalokat. Az ő ötletére elkészítettük az első dalt, Add vissza, ami jár, korábban a munka címe Fumász volt. Hozta a szöveget, a dallamvezetést, a harmónia menetet, és én pedig megcsináltam egy ilyen rockos riffet hozzá. Ó Istenem, téged hívlak, ha kell, jöjj, tekints le rám, ne hagyd el népedet. Itt állok, látod, sok annyit kérdezek, évszázadok vére, miért nem elég nekem? Ami az érdekesség, ugye próbák nem nagyon voltak. Kis Dani
dobosunk, akivel ugye már 9 éve dolgozunk a Hungarikába, felkészült a stúdióba, találkoztunk először a zenekarral, Vörös Gábor ugye visszatért a zenekarba, és ott volt mind a nagyok, a Motorhead, hogy a stúdióban rakják össze a dalokat. Add vissza, ami jár, a székelyek hazáját, ősi földünk szent határait, Mácskapánát, érett kalászát, s a felvidék sziklás bérceit. Ott összepróbáltuk a dalt, főleg a ritmus szekciót, meg voltam hatódva, még le is jöttek a könnyém, sőt a stúdió felvételek alatt a videó lehet látni, hogy tátott szájjal néztem a kollégákat. Vörös Gábor egy fantasztikus basszusgitárt rakott a dal alá, és egy nagyon jó klip is született belőle, azt pedig Balázsral ketten raktuk össze. Ó Istenem, halt hát szavam, nem kérek mást, érts meg engem, hozzád fordulok, segíts most nekem, én hiszek benned, csak te is higgyél bennem. Hiába 100 év telt el Trianon óta, ez egyrészt egy örök fájdalom, úgy gondolom, hogy minden egészségesen gondolkozó magyarnak, másrészt pont ez a vírushelyzet bizonyította be, hogy hiába mondják azt, hogy most már nem érdekesek a határok, meg úgyis, hogy unió van, meg ez van, meg az van, de pont ez a vírus bizonyította be, hogy igenis, amikor bármelyik pillanatban ezeket a határokat lezárják, akkor a magyar nép ennyi felé van szakítva. Nem tudom, hogy merre vagy, hogy merre jársz, de mondd, meddig tart ez még, hogy a világ a fejére áll. Nem lehet késő már, régóta szörnyen fáj. Hová tűntél, mikor szükségünk van rád? Hungarika, mindenképpen akartunk egy olyan új dalt a lemezre, ami kiteszi az irányjelzőt. Az alap elképzelés, az alapakordmenet az enyém, Norbival együtt dolgoztuk ki. Pusztai Zoli egy nagyon jó szöveget hozott hozzá. Ez lett ugye az új albumnak a címe. Azon gondolkodtunk Balázsral, hogy hozzunk össze egy olyan dalt is, ami igazán a Hungarikára jellemző, egy lendületes, benne van a spiritus, benne van az energia, és elkezdtünk dolgozni egy ilyen dalon. Pusztai Zoltán pedig arra inspiráltam, hogy ugyanezt a szövegvilágba, az üzenetbe hozza be, akár hozza be a Hungarika szót is magát. Mástól világosig, csak kevesen vannak ébren. Minden a régi máshogyan, naponta bőrömön érzem. Lement vásárolni az üzletbe, és hazafelé egyből hívott, hogy beugrott neki a rendszerhiba ellenszere Hungarika. Zászlót bont az őrület, békeharcos jégrend tüzet, törvénytelen történelem, végezd veled, végezd veled. És akkor még jött egy újabb dobás, hogy meghívtunk a dalba vendégénekeseket, zenészeket. Szasza adta magát, meg régi cimborám, ugye a Ferencváros kapcsán is van kötődésünk. Barbaró Attilát az egyik legjobb gitárosnak tartom, sőt Magyarországon a legjobb gitárosnak abban a stílusban, a punk rock zenében, amit én leginkább kedvelek. Veszett kutyák ugatnak, hiába fordulsz nyugatnak, keleten is sötét az ég, nem tudom mi jöhet még. Önuralom, önkontroll, mitől vagy rosszul, mitől jól. Emlékszem, pont a Junkies Sopronba, és az elmúlt időszakban nagyon jó kapcsolatot alakítottam ki Barbaró Attilával, többször dolgoztunk együtt. Nincs már, nincsen vita, a rendszer hiba ellenszere,
Hungarika, nincs már, nincsen vita. A rendszer hiba ellenszere, Hungarika. És a koncert napján beültünk a kocsiba, megmutattam félbe a dalt, hogy srácok, mit szóltak ehhez a dalhoz. Meghallgatták, hogy ez baromi jó. Egy ilyen kicsit ilyen dallamos, punkos beütésű, pont az ő stílusok, és akkor bedobtam, mit szólnátok, ha meghívnálak benneteket énekelni. Barbara Attila egyből azt mondta részéről, oké, a balé, Szeki, te mit szólsz hozzá? Hát Szeki is azt mondta, neki is nagyon tetszik, zseniális a szöveg, kérdezték, írtam, mondom, Pusztai Zoli, azt mondják, hogy tök aurórás. Na, hát így született az ötlet, hogy utána mentünk tovább, ugye Kalapács Józsival többször dolgoztunk, felhívtam, ő is szívesen vállalta, megmutattuk a dalt. Uralom, kontroll, mitől vagy rosszul, mitől jól? Nincs már, nincsen vita. A rendszer hiba ellenszere, Hungarika. Nincs már, nincsen vita. A rendszer hiba ellenszere, Hungarika. A nagy meglepetés Pap Szabi. A Pilbaker című műsorból, és ott nekem nagyon tetszett, amiket csináltak ezekkel a versfeldolgozásokkal. Vele többször találkoztam ugye közös koncerteken, többször beszélgettünk, nagyon szimpatikus volt, jókat röhögtünk. Balázs ötletére felhívtam. Önuralom, önkontroll, mitől vagy rosszul, mitől jól? Nincs már, nincsen vita. A rendszer hiba ellenszere, Hungarika. Nincs már, nincsen vita. A rendszer hiba ellenszere, Hungarika. Közös a koncerthangmérnökünk, így egyszerű volt megszerezni a számát. Azt mondta nekem a telefonban, hogy meg vagyok hatódva, Norbi, küld a dalt, maradjunk annyiba, hogy este 7-kor érek haza, de reggel 9-kor másnap hívlak, és azt mondta, hogy meghallgatta a rock and roll, mikor vesszük föl.